Három magyar zseni, akik nélkül máshogy néznek ki London. Otthon nem kellettek, ezért a világot változtatták meg. London északi részén vagyunk egy tipikusnak tűnő brit kertvárosban. Pedig a 30-as években ennél izgalmasabb hely nem nagyon volt Európában. Három magyar pedig örökre nyomot hagyott ezen a környéken. Gyere velem! A 30-as években ez a környék lett a kontinensről a nácik elől menekülő művészvilág központja. Ez a film három magyar zseniről szól. Bryar Marcellről, Moholy Nagy Lászlóról és Goldfinger Ernőről. Mindhárman ugyanannak a generációnak a tagjai, akik a 20. század elején nőttek fel és meg akarták változtatni a világot, és sikerült is nekik. Magyarok voltak, zsidónak születtek, tele voltak energiával és tettvággyal. Addig vándoroltak a világban, amíg megtalálták azt a helyet, ahol szabadon alkothattak. Bryarnek és Moholy Nagynak London csak állomás volt. Goldfinger otthonra talált itt. A modern design három úttörője. Mindhárman itt laktak, ebben a házban egyszerre. Hármójuk közül kettő magyar volt. Róluk szól a történetünk. Jack Pritchard és felesége Molly voltak az IZOCON alapítói. A Bauhaus alapelveit követték, ezt akarták meghonosítani Angliában is. A jó élethez jó otthonok kellettek, ezért foglalkozott az IZOCON minőségi bútorok tömeggyártásával, és ezért hozták létre ezt a házat is. A cég logóját Moholy Nagy László alkotta meg, Bryar Marcell pedig bútorokat tervezett nekik, és mindketten lakói is voltak az IZOCON Buildingnek. Ez nem egy átlagos bérház volt, hanem társadalmi kísérlet. Apró stúdiólakások, IZOCON furnér bútorokkal berendezve, a lakókat kiszolgáló személyzettel, akik nem csak szomszédok voltak, hanem egy szabad gondolkodású közösség tagjai is. Egyszerre lakott itt a Bauhaus három óriása, Walter Gropius, Bryar Marcell és Moholy Nagy László is. Együtt laktak, együtt szórakoztak, együtt töltötték az idejüket, és együtt is dolgoztak, pont úgy, mint Németországban a Bauhausban. De nem csak ők laktak itt. Itt lakott például a II. Világháború idején Agatha Christie is, aki több regényét is ebben a házban írta, és itt volt a Cambridge-i Ötök néven elhíresült kémhálózat központja is, ami máig a legnagyobb szovjet behatolás volt a nyugat-európai ország életében. Így néz ki egy lakás az IZOCON Buildingben, Pritchardék maguknak építették ezt a penthouse lakást, és hát láthatjátok, hogy a mostani tulajdonosa is mekkora becsben tartja. Eredeti IZOCON bútorokkal van berendezve, amit ők nem gyártottak, azok pedig a Bauhausból vannak. Olyan, mint egy múzeum, de közben mégis élő, mert laknak benne, és tele van azzal a szeretettel, ami az örökségük iránt van. Ezeket a székeket Bryar Marcell tervezte, ez az IZOCONnak a Short Chair című műve, ez egy furnér lemezből készült szék. Egyébként, ha megnézitek, akkor az IKEA-nak nagyon hasonló termékei vannak, csak pont annyit változtattak rajta, hogy szerzőjoggal ne legyen probléma. Most pedig megmutatom, milyen az IZOCONnak a long chairje, a hosszú széke, ami nem is igazából egy szék, hanem olyan, mintha egy heverő lenne, hihetetlen kényelmes, szinte így kívánja, hogy olvassunk benne egy könyvet. Olyan itt heverni, mintha így feküdnénk az anyamékben. Fantasztikus érzés, testünket támogatja, és az egész furnérlemezből van, hiszen az IZOCON furnérrel foglalkozott, és Bryar azt a feladatot kapta Jack Pritchardtól, hogy ne csak csőbútorokat tervezzen, hanem mutassa meg, hogy hogyan lehet a furnérlemezből is ilyen jó minőségű bútorokat készíteni. Ez sikerült. Az IZOCON Buildinget olyan kreatív embereknek hozták létre, akik nem akartak a háztartásvezetéssel bajlódni, hanem minden idejüket arra fordították, hogy társasági életet éljenek, inspirálódjanak, ötleteik legyenek, és ezeket meg is valósítsák. Ezért egészen pici konyhák voltak csak ebben az épületben, mert úgy készültek, hogy mindent egy ételliften szállítanak föl nekik a közös konyhából, sőt takarítaniuk sem kellett, még az ágyhúzást is elvégezték a ház alkalmazottjai. És most megmutatom nektek azt is, hogy milyen pici volt az a konyha, ahol főzni lehetett volna. Hát elférni sem nagyon lehet benne. Ekkora konyhát építettek ebbe az épületbe. Itt azért nagyon sok mindent nem lehetett csinálni, de már akkor a 30-as években volt benne hűtőszekrény is, és sütő is, ami azért nagy dolognak számított. De használni nem nagyon tudták, mert nem volt rá terük. De nem is erre volt, hanem arra az a konyha, hogy valami minimális ételt itt tartsanak arra az időre, amikor nem tudnak a lenti konyháról hozni maguknak enni. De hamar kiderült, hogy igazából együtt szeretnének enni is és szórakozni is a lakók, ezért átalakították a földszinten a korábbi konyhát, és létrehozták az IZOBArt, egy elképesztően trendi éttermet, aminek a belső építészeti kialakítását Bryar Marcell végezte, és egyébként ide járt egyszerre ebédelni és vacsorázni és szórakozni az amerikai és a szovjet nagykövet is. Szóval itt minden erről szól, hogy milyen lehetett itt élni, és hát ha megnézitek, azért ez tényleg a magas élet. Tehát, hogy itt vagyunk, fenn London tetején, körülöttünk fák, és közben pedig a legszebb bútorokkal van berendezve. Ezek olyan lakások voltak, ahol minden arról szólt, hogy az itt lakó embereknek az összes igényét kielégítsék. Itt vagyunk a tetőteraszon, ott, ahol
Breyer Marcel, Walter Gropius és Lise Gropius is állt, és hát úgy tűnik, hogy ez maga a megvalósult földi csoda, ahol Breyer élt, hiszen itt vagyunk Londonban, a világ egyik legizgalmasabb városában, zöldben, egy gyönyörű modern épületben, úgy tűnhetne, mintha Breyer mindig is ide vágyott volna. De ez nem igaz. Ő haza akart jönni, amikor a hitleri hatalomátvétel után el kellett mennie Németországból, és a Bauhaus is bezárt, akkor Budapestre jött először, ahol építész irodát alapított a Bauhausból megismert társaival, Molnár Farkassal és Fischer Józseffel, és úgy tervezte, hogy otthon fog tervezni. De ez sose valósult meg. Magyarországon ellehetetlenítették Breyert. Kezdve azzal, hogy nem fogadták el a Bauhausban szerzett diplomáját, ezért nem vették fel az építészkamarába, mondván, ez a diploma nem ér annyit, mint amit a Budapesti Műegyetemen adnak. A Bauhaus az nem olyan komoly iskola. Hát, hogy ez mennyire lett igaz, azt szerintem a történelem eldöntötte. Aztán folytatták azzal, hogy egy nyilvános hadjárat indult ellene, amit például Márai Sándor vezetett, aki komoly cikkeket írt arról, hogy ide aztán ne jöjjön Breyer Marcel. Ő egy cseppet sem büszke rá, nem örül neki, hogy magyar ember találta fel a csőbútort. Amerikába költözött, és elképesztően sikeres építész lett, a brutalizmus egyik legfontosabb alkotója. A New York-i Whitney Museumtól kezdve minnesotai bencés templomon át a párizsi UNESCO székházig hihetetlen sok épületet tervezett. Nem csak a csőbútorairól lett világhíres, hanem az épületeiről is. De Magyarországon egyetlen épülete sincs a leghíresebb magyar építésznek. De Moholy Nagy László se járt sokkal jobban. Ő is hazajött volna, de neki sem volt Magyarországon tere. Ahogy írta Breyernek egy levelében, minden bedöglött. Be vagyok zárva Magyarországra, belém van zárva Magyarország, énekli Betonhoffi. Velük fordítva volt. Ki voltak zárva Magyarországról, de egész életükben beléjük volt zárva Magyarország. Egy magyar egy egész éjszakát töltött ebben az épületben, zokniban egy létre tetején. A 30-as években itt volt Nagy-Britannia legelegánsabb férfi divatáruháza, és az, hogy hogyan töltsék meg lélekkel ezt az épületet, meg mi legyen a kirakatban, azt egy magyar találta ki. Ő volt Moholy Nagy László, a Bauhaus egyik leghíresebb tanára. Moholyt nem az építészet érdekelte, hanem az emberek, a fények és az új technológia viszonya. És ezért azzal foglalkozott a kirakatban is, hogy hogyan lehet a fényekkel és a különböző mechanizmusokkal az emberek figyelmét arra irányítani, hogy ezt a kirakatot megnézzék. Ezért ő találta ki például azt, hogy ez a kirakat ez így egy ilyen görbe legyen, mert hogy ettől jobban odafigyelnek az emberek, a két végére tükröket rakott, és egy különleges világítást is kitalált. És ugyanebben ma könyvek vannak, hiszen itt működik a legnagyobb brit könyváruház, de attól még ugyanolyan elképesztően izgalmas ez a kirakat, ahol rengetegen állnak meg előtte, London egyik legforgalmasabb pontján vagyunk. Gyertek, menjünk be az áruházba, és nézzük meg, hogy mi volt még bent Moholy munkássága. Évtizedek óta járok ebbe az épületbe könyvet venni, mindig, amikor Londonban vagyok, de csak most tudtam meg, hogy egy magyarnak, Moholy Nagy Lászlónak mennyire sok köze van hozzá. Ugyanis amikor megtervezték ezt az épületet Simpsons férfi ruhaáruháznak, akkor megvoltak a keretek, minden tökéletes volt, de érezték, hogy valami hiányzik belőle. És ekkor jött Moholy a képbe, amikor a lelkét kellett az épületnek megadni. Mert hogy ő talált ki itt mindenfélét, amitől izgalmas lett ez az áruház. Nem csak a kirakatot, amit az előbb láttunk, hanem azt is, hogy hogyan rendezzék el a termékeket, hogy mitől lesz vizuálisan is megkapó, hogy mitől lesz érdekes az embereknek. Ilyesmivel foglalkozott Moholy, aki egyébként elképesztő sok mindent csinált. Volt költő, festő, tipográfus, grafikus, kinetikus fényszobrász, bármit is jelentsen ez. Mellette filmmel is foglalkozott, forgatott, dokumentumfilmeket is készített. Gyakorlatilag nem volt olyan dolog, amiben ne próbálta volna ki magát Moholy, és mindenben elképesztően kreatív és tehetséges volt. A Bauhausban például a fémműhelyt vezette, és amikor el kellett jönnie Németországból, ugyanazért, mint a többieknek, akkor Londonban telepedett le először, és itt pedig reklámmal foglalkozott, grafikával, plakátokat tervezett, de sose azt nézte, hogy mi az, amit hirdetni kell, hanem mindig az érdekelt, hogy az emberek figyelmét mi kapja meg. Ezért jött ide, hogy egy férfi ruha áruházból hogyan lehet egy elképesztően izgalmas és vonzó helyet létrehozni, ahova már csak azért is bejönnek az emberek, hogy megnézzék, hogy mi van itt bent, milyen újdonságok vannak. Úgyhogy például olyan dolgokat csinált, hogy ez a lépcsőház adott volt, itt ez a hatalmas lámpa, ami a mai napig látható, ezt például még az építésztervező Emerton rakta be az épületbe, de azt már Moholy találta ki, hogy az 5. emeleten legyen például egy repülőgép kiállítás a 30-as években Londonban. Úgyhogy ez a repülőgépet itt húzták föl, persze szárnyak nélkül ebben a lépcsőházban, és állították ki fent, és már ezért is bejöttek ide. És csomó minden mást is csinált még Moholy ebben az épületben. Például azt, hogy berendezte itt a férfi áruház sportosztályát. Moholy csak a tökéleteset fogadta el késznek, ezt a felesége is megtanulhatta, aki egyik éjjel hiába várta haza a férjét. Már azt se tudta, hogy hol keres, amikor bejött ide az áruházba, éppen a megnyitó előtt voltunk, akkor azt látta, hogy itt áll Moholy Nagy László, fönn egy létre tetején, mezitláb, már véres a talpa,
de nem érdekli semmi, csak az, hogy a lehető legtökéletesen függesse fel azt a halászhálót, ami megragadta az emberek figyelmét a sportosztályon. És épp arról magyarázott, hogy valami elektromos sok kell, amit az asszimetria ad meg az embereknek, hogy ettől lesz majd vizuálisan minden olyan izgalmas, és a feleségére mutatott, mondok, hogy tessék, hát nézzék meg, hogy van sokkolva. Persze nem biztos, hogy Moholi feleségét az sokkolta, hogy milyen a halászháló, sokkal inkább az, hogy a férje mennyire elképesztően lelkes tud lenni, micsoda hiperfókusszal tud a dolgokra koncentrálni, de persze az is meg benne van ebben a történetben, hogy ettől lettek igazán tökéletesek Moholi művei. Felesége végül taxiba rakta Moholit, cipő nélkül, mert azt nem találták meg, aki egy húzamban átaludt egy teljes napot, de az áruháza megnyitóra valóban tökéletes lett, és a mai napig is a csodájára járnak. Breyer és Moholi nagy számára London csak egy állomás volt az Amerikába vezető úton. De van egy magyar építészzseni, aki itt talált otthonra Londonban, itt épített magának házat, Goldfinger Ernőnek hívták. Ez a ház évtizedek óta meghökkenti a járókelőket, akik a mai napig vitatkoznak róla. Pedig a tervezője nem akart más, csak egy otthont saját magának és a családjának. Egy magyar, aki szemben Breyerrel és Moholi nagyjal, itt talált otthonra Londonban. Goldfinger Ernőnek hívták. Az ő története következik. Goldfinger 1902-ben született Budapesten, és az első világháború után Párizsba ment tanulni, ott vált építészé, úgyhogy ő nem a Bauhausba járt, hanem a francia modernizmus iskoláját járta ki. Aztán ott megismerkedett egy angol nővel, akit feleségül is vett, Ursulának hívták, és együtt költöztek át Londonba, így vált brit építészé. Hampsteaden vagyunk Észak-Londonban, egy gyönyörű környéken, ahol hatalmas parkok vannak, és hagyományos György-korabeli épületek. 4 ilyen György-korabeli kunyhó volt itt, amit lebontott Goldfinger, és a helyére építette ezt a házat. Nyerstégla falakat használt ugyanúgy, ahogyan a környező házakon. Annyit tett, hogy betonoszlopokra helyezte az épületet, ami azért volt fontos, mert így nagyobb tereket tudott nyitni, hatalmas ablakokat tudott beépíteni, ahol csak úgy árad be a fény, és gyönyörű kilátás volt kifelé. Ez volt számára a legfontosabb, a kilátás, ez adta meg egy épület értékét. De itt van még az előkert is, minden megvan, ami egy hagyományos György-korabeli angol háznál megvan, csak megújította. Nem szolgáljan követte a hagyományokat, hanem mert változtatni rajta a technológiai változásokkal együtt. Ő is alakított az építészetén, és megmutatta, hogy hogyan lehet a brit hagyományokat modernen megvalósítani. De ez a környékbelieket nem hatotta meg. Már amikor megtudták, hogy ide költözik egy magyar zsidó építész, aki ráadásul marxista, akkor azt mondták, hogy itt ilyen ember ne építsen épületet. Meg se nézték a terveket, már petíciót indítottak ellene, parlamenti képviselőket kerestek meg, hogy valahogy akadályozzák meg, hogy ez a szörnyszülött épület itt felépüljön. Nem jártak sikerrel, de az egyik emberben, aki a tiltakozók között volt, megmaradt a harag. Őt úgy hívták, hogy Ian Fleming. A James Bond alkotója volt, aminek kevés angolabb dolgot lehet elképzelni. A 007-es ügynök egyik fő ellenfelét Goldfingernek nevezte el, Auriknak ráadásul, amiről azért elég könnyű az Ernőre asszociálni, bár hivatalosan tagadta, hogy közel lenne hozzá, de Goldfinger elképesztően mérges lett. Perelni próbálta a kiadót, próbáltak egyezkedni, elképesztő pertpatvar lett belőle, aminek a vége az lett, hogy Goldfingernek a telefonja folyamatosan csörgött, és mindenki az elképesztő nagy tréfával kereste, hogy a 007-es ügynökkel szeretne beszélni. Ezzel nem volt mit csinálni, de Goldfinger egy dolgot azért nyert ezen a történeten, soha többet nem kellett megismételni a nevét bemutatkozáskor, mindenki tudta, kiről van szó. A Nyomornegyedből költöztek be az első lakók, Goldfinger pedig pezsgővel várta őket. Egész életében arra készült, hogy felépítse ezt a toronyházat, és ez 60 felett sikerült neki. 3 dolog az, amit itt érdemes nézni. Egyrészt az, hogy jó minőségű lakás Goldfinger szerint mindenkinek jár, ezért itt szociális bérlakások kaptak helyet, olyan otthonok, amiről korábban álmodni sem mertek a Nyomornegyedek lakói, gyönyörű lakások, hatalmas terasszal, kilátással, fényben úszó helyekkel, elképesztő modern otthonok voltak ezek annak idején, és még most is népszerűek. A másik, Goldfinger szerint az ipari tájkép szép,
idealizálta az ipari fejlődést, és azt gondolta, hogy a technológiai fejlődést lehetséges az emberek javára fordítani. Ezt látjuk ezen az épületen, és ezért is néz ki úgy, mint egy műtárgyak mellette levő szervíztorony, ahol itt nem elrejteni akart, hanem megmutatni. A harmadik pedig ehhez kapcsolódik szintén. Goldfinger szerint a beton ugyanolyan szép alapanyag lehet, mint a terméskő, vagy a tégla, vagy a márvány, akkor, hogyha jól munkálják meg, és minden apró részletre figyelni kell. Ezt ő itt megtette, nem csak a terveket rajzolta fel, hanem arra is figyelt, hogy hogyan zajlik az építkezés. Minden nap itt volt egy angol úriembernek öltözve, öltönyben, csokornyakkendővel, szivarral vagy pipával, és közben felügyelte az építkezés legapróbb részleteit is. Ezzel ugyan a munkások agyára ment, de megérte, mert egy olyan minőségű épületet hozott létre, ami azóta is párját ritkítja. De nem ért véget a munkája akkor, amikor az épület elkészült. 2 hónapra ő maga is beköltözött ide feleségével, és minden egyes emeleten pezsgős fogadásokat adott a lakóknak. Ez nem valamiféle üres gesztus volt, hanem őszintén kíváncsi volt arra, hogy mi a megélésük, hogyan érzik magukat az épületben, azért, hogy amikor a következő toronyházat felépíti, akkor az még jobb lehessen. Ezeknek a szociális lakásépítéseknek, ha jól sikerülnek, van egy elég szomorú története, mindig elkezdenek középosztálybeliek, jobbmódú emberek beköltözni az eredetileg szegényebbeknek szánt épületekbe, amikor kiderül, hogy ez jó, amikor a kísérlet sikeressé válik. Ma már nem szociális bérlakások vannak benne, hanem más, jobbmódú bérlőknek adják ki, és hát eléggé különbözik is a környéktől. Ez itt London egyik leghíresebb épülete. Egy 31 emeletes brutalista torony, egy budapesti építész nyom a londoni városképen. Goldfinger felismerte, hogy a 20. században a városok egyik legnagyobb problémája az, hogy aki csak tud, az ki akar menni a belvárosból azért, hogy jobb levegőn legyen, hogy szebb kilátása legyen, és hogy egyszerűen jobb minőségű élete legyen, mert a belváros zsúfolt volt, zajos, büdös, koszos, és onnan menekülni akartak az emberek. Na igen, de attól, hogy többen mentek ki, többen jöttek be, nagyobb lett a zaj, nagyobb lett a zsúfoltság, és még rosszabb lett ott az élet. Erre találtak ki azt a megoldást, hogy toronyházakat kell építeni, sok apró, pici, kertes, icipici ház helyett, ami korábban volt a kertvárosokban, nagy, magas toronyházakat, itt ugye 31 emelet magas, és az így felszabaduló területen tud parkokat építeni, játszótereket, közösségi tereket, sportpályákat, csomó olyan dolgot, ahol jól érzik magukat az emberek. Nagy-Britanniában, ahol mindenki azt akarta, hogy legyen egy háza, egy picike kerttel, meg egy még kisebb előkerttel, ez a gondolat, hogy nem kert kell, hanem egy közös park forradalminak számított, de működött. Ez épület nem egy doboz, hanem olyan, mintha egy szobor lenne, egy kutyaszobor, hogyha megnézitek, akkor ott formázva megvan a feje, meg vannak a lábai, az egész teste olyan, mint egy dachszüli, amit így jól megnyújtottak 31 emelet magasra. Mert hogy Goldfinger számára a beton az nem egy eszköz volt csak, hanem egy lehetőség arra, hogy egy játékos, izgalmas, szerethető épületet hozzon létre, ami annyira így van, hogy ahogy itt forgatunk, folyamatosan jönnek oda hozzánk az emberek, és nem emberkedni, meg nem felháborodni, hogy mit keresünk itt, amit gondolnánk otthon, hanem mindenki örül és elmondja, hogy neki mit jelent ez az épület. You think so? You'll be real around. Well, enjoy it. Thank you very much. This bit wasn't originally going to be there. It was flat, but they were worried about the children running up and Oh, I see. which you can see might have been a problem. It would have been a problem. Goldfinger személyesen felügyelte az építkezést, itt is minden egyes nap itt volt, és egy több mint 40 oldalas leírata volt csak arról, hogy a betont pontosan hogyan kell keverni. Ha megnézitek ma ezt az épületet, akkor ezen nincsenek rozsdafoltok, nem esik szét a beton, és ez azért van, mert hogy Goldfinger nagyon figyelt arra, hogy minden apró részlet tökéletes legyen. Azt mondta, hogy vannak a jó építészek, vannak a rossz építészek, ő pedig egy jó építész. Ebben igaza volt. Itt vagyunk a liftek előtt, és ez a ház egyik legfontosabb közösségi tere, mert itt szinte mindenki találkozik, aki vár a liftre. 3 lift is működik ebben az épületben, ezt megtanulta Goldfinger, hogy a Balfront toronyban csak 2 volt, és az kevésnek bizonyult, de már 3-at tervezett be. Ez a szervíztorony, és minden színnek saját színkódja van. Ez például a kék, ez azért fontos, hogy aki ebben az épületben lakik, annak nem kell számokat megjegyeznie, hanem egyszerűen csak egy színt. És abban a pillanatban, hogy meglátja a liftből kilépve, már rögtön tudja, hogy jó emeleten jár, vagy rossz emeleten. De egy csomó minden más is helyet kapott. Például itt van egy szemétledobó is, ami hát hagyományosan működik. Kinyitod, berakod a szemetet, és már le is pottyan.
És itt vannak még a kémények és minden más, ami kiszolgáló helység. De ha tovább megyünk itt ezen a folyosón, akkor átérünk a lakórészre, ahol többszintes lakások vannak. Ezek a hidak kötik össze a szerviztornyot a lakóépülettel, ahol mindegyik lakás többszintes, ami azért nagyon fontos, mert valahonnan mindig besüt a nap ezekbe a lakásokba. Goldfinger Ernő egy elkötelezett baloldali ember volt, akinek nagyon fontos volt, hogy származástól és jövedelemtől függetlenül mindenkinek legyen lehetősége jó minőségű lakásban lakni. Szerinte ez volt a jó életnek a kulcsa a 20. században, és ezért volt neki fontos, hogy ezeket a tornyokat megépíthesse, mert bebizonyította, hogy igenis lehetséges olyan szociális bérlakásokat építeni, ahol nagyon magas minőségű lakhatást tud biztosítani olyan embereknek, akiknek korábban erre esélye se lett volna. Hiszen általában a toronyházakban kik laknak? Azok, akik nagyon gazdagok, akik meg tudják maguknak engedni. De ebben a toronyban, a Trelikben és a Balfrongban nem ilyen emberek laktak, hanem olyanok, akik szociális bérlakásban éltek, sokszor nyomornegyedekben, és innen költöztek ide, ahol tényleg elképesztő magas minőségű életre lett lehetőségük. Ezért volt Goldfingernek ilyen fontos, hogy toronyházakat építhessen. Goldfinger minden apró részletre figyelt, és amikor az épületet átadták, akkor még minden jónak tűnt. De ahhoz, hogy ilyen minőségű maradjon itt az élet, ahogy Goldfinger elképzelte, folyamatos figyelemre volt szükség, illetve lett volna. De ezt nem kapta meg az épület, nem volt állandó portaszolgálat, és elkezdett minden szétesni. És ha egyszer valami elkezd szétesni, akkor azt nagyon nehéz megállítani. Úgyhogy Trellick Tower nagyon hamar annak lett a szimbóluma, hogy hogyan nem szabad egy várost fejleszteni. De ez egy tévedés volt, mert Goldfinger tervei tökéletesen működtek, csak az épület nem kapta meg azt a figyelmet, amit egy ilyen hatalmas bérháznak kellett volna. Egyre többen telepedtek itt meg bűnözők, és egyre rosszabb lett az épület híre. Ezen változtatott az, amikor elkezdték újra rendbe tenni, megint lett portaszolgálat, és láss csodát, hirtelen megint működött, és annak lett a szinonimája, hogy hogyan lehet jó életet megvalósítani egy London méretű városban, szociális bérlakásokban is. 3 magyar zseni, Breyer, Moholy Nagy, Goldfinger, ugyanaz a történet. Magyar zsidó gyökerek, világ megváltó gondolatok. Otthon nem kellettek, ezért a világot változtatták meg, és ma szinte senki sem tudja róluk, hogy magyarok. Tetszett ez a történet? Akkor kövess be minket ott lent, gyere el a hosszú lépés sétáira, és foglalkozz még a tartalmainkkal, mert rengeteg mindennel készülünk. Fedezzük fel együtt a világot és Budapestet, mert mindenhol ott vannak a magyar gyökerek.